Drágám, a nézőknek nem már ígérted a sajtburger kihívást? Péntekre. De ma péntek van? Péntek van. Elment ez a hét megint. Ezt nem csináltunk semmit. Csapassuk. Csapassuk neki. Meg kell ebédelni a Mekibe. Megebédelünk a Mekibe. Hello, szia! Ebédre szeretnék kérni 20 darab sajtburgert. Ebédre szeretnék kérni 20 darab sajtburgert. Diétás kólát kérnék szépen még hozzá. Hát mehet 5 decis. Most nem kérek, köszönöm, ennyi elég lesz. Jó, köszi. Oké. Kéne a pénztarcom. 2003. Kinevettek, hogy diétások kére volt kólát. Hát most mi a vicces ebbe? Hát most diétások. Gyerekek, kőkemény 5000-sünket kell kivenni. Van egy darab. Megcsapatunk hozzá akkor egy... nincs 500-asom. Bazd meg. Akkor kaptok egy... de van. Szórom a pénzt két kézzel. Na, jó van. Ez totál jó. Totál jó. Gyerekek, itt kemény dolgok lesznek itt. Azt kinevetett a csaj, hogy bazd meg diétás kólát kérek. Hát mi olyan vicces ebben? Már ne haragudjatok. Most miért? Ki kell nevetni a vevőt? Szabad ilyet csinálni? Menedzserednek szólok, ha nézel a videót, ha te voltál, te szolgáltál ki. Na, két kézzel kiszóljuk a csávolok a izét. Bebasztom, hogy a csávot tudnál azt, hogy milyen videót csinálunk. Kiadnál 20 sajtburgeremet. Kíváncsi, hogy mennyi ideig csinálják amúgy. Acsém, ebédre. Tessék! Tessék! 20 darabot kérni. Reméljük, hogy tudom teljesíteni azért ezt a feladatot. Azért 20 sajtburgerről van szó. Aztán majd a végén kiszámoljuk, mennyi kalória. Adjátok már, mi van itt már? Itt is baszakodás folyik, az avason se ment jó. Itt se megy jó. Várni kell itt is 20 percet? És most dél van, azt tegyük hozzá, hogy mindenki éhes. Nekem meg ugye diéta miatt még éhesebb vagyok, úgyhogy ez egyértelmű lesz. Na. Tovább hajtsuk. Szia! Tessék! Apró nem fog kelleni majd. Mert előző videóban azt mondták, hogy az aprót megtarottam, úgyhogy mocskos állat vagyok, úgyhogy most itt hagyom az aprót. Na. Köszi. Köszi. Itt a csaj, aki kirögött, bazza. Na, kivettek a kocsi. Köszi. Oké. Köszi. Álljak ki ide, oldalra. Ide így? Igen. Igen. És el fognak itt férni már? Ne, hát te ha jól lehúzottál, akkor igen, ha nem, akkor nem. Hát nem hiszem, hogy elférnek, de... Ha én várok a sajtburgeremre, akkor más is várjon már most. 20 percet csak kibírnak az emberek, hát most nem olyan sok idő van. Gyertek már, baznak. Azt hittem már ő hozzá. Tárcám hozzá a izét, a kaját. Persze. A gyerekek, itt mi van? A Jeep-el nem tudom, mennyire fog elférni a pali. Semennyire. Hát haver, várjátok egy kicsit már. Én is éhes vagyok, hát most teltek róla gyerekek, hát most én éhes vagyok, akkor várjanak. Hát most Istenem, na. Nem tudom hány éve fog azt megnézni, hogy ő veszik. Érted? Barátnője, vagy nem tudom. De ami engem illet, remélhetőleg ez a videó elérje a 100 000 feletti megtekintést. Nagyon remélem, mert nagyon megszavaztátok. Kec.
Köszi. Hát most igen, most igyekeztem. Ezt hol rakja? Ide, add ide. A gyerekem itt van. Na. Ők tartották fel a sort, mert nem tudják megcsinálni időben. Amúgy kurvára igen, nehogy már jönnek a hibás. Az Isten itt. Fú, gyerekek. Jól feladottam a sort. Hát ez egy ötcsillagos ötös. Csillagos ötös. Na, srácok, hazaérünk, kipakolom szépen, mint mindig, és akkor nekiesünk a 12. kihívásnak, amit már megszavaztatok. Üdvözlök mindenkit! Tari Ádám vagyok, és amint láthattátok, az előző kis bevágásban elmentünk a Mekibe bevásárolni, megebédelni, és hát igen, most fogjuk csinálni a 20 sajtburger kihívást, úgyhogy ki is pakolgatnám gyorsba a sajtburgereket, szépen felpolcolva. Ó, itt is vagyunk, kicsomagoljam vagy ne? Csomagoljuk ki. Itt is lennénk, gyerekek, mind a 20 sajtburger. A végén ki fogom nektek számolni az összkalóriát. Hát gyerekek, azt tudom, hogy az első 10 az nagyon könnyű lesz, aztán pedig nem tudom, hogy fogok haladni. Nagyon éhes vagyok, reggelizni amúgy reggeliztem, nem ettem sok mindent, 3 tojást, kis zöldséggel, hogy éhes legyek, és éhes vagyok. Úgyhogy elértük a célt, úgyhogy csapassuk is neki, nem is pofáznék tovább, vágjunk is be. Csapassuk neki, gyerekek, hoztam azért egy tányért. Így né. Olyan helyre kell tenni, hogy jó legyen. Így né. Ez egész látható szerintem. Itt a kólánk, hát a diétás kólánkat. Így kiadok ki a oldalra. Ezt nem tudom mi az Istennek hoztam, ennek a szalvétának, hogyha a számat megtörölném, akkor rá tudjam dobni. Hoztam extra szószokat, ketchup, mustard, majonéz, ilyen csípős barbecue szósz, úgyhogy hát igazából készen is állunk a dolgokra. Na, csapassuk neki. Stoppergépen elindítom, szokás szerint. Na. Igyekszek egy ilyen 2 óra alatt ezt teljesíteni. Nem vagyok gyorsabb, mint tudjátok, de azért enni bírok. Mennyiségre egész jó vagyok. Na, hajtsuk meg. 1000 meg egy éve nem ettem sajtburgert. Kurva finom. Célul szállat ki kell bontani. A második. Harmadik. Szósz azt kell mindig, na. Negyedik. Ötödik. Hatodik. Eddig nagyon jó megy, éhes vagyok, mint a picsa, úgyhogy ez 1/4, az lájtos eddig. És most tartunk, durván egy ilyen 5-6 percnél, vagy 7 percnél kb, úgyhogy toljuk neki 1000-rel. Hatodik. Hetedik. Nyolcadik. Kilencedik. Tizedik. Na, felével készen vagyunk, mehetünk is a második felére. Hú, hát azért már érzem, hogy van bennem valami. Valószínűleg még eszek 2-t, aztán tartok egy 10 perces szünetet. De be fogok hányni, hogyha nem tartok szünetet. Sose ettem én meg 20 darab sajtburgert egy huzamba. A maximum tínédzser koromban, amikor tömegeltem, volt 12 darab, úgyhogy azért
Jó lenne azért odáig eljutni, mint tínédzser koromban, most, úgyhogy nem tudom mennyire fog teljesülni ez a 20 darab, de nagyon remélem, hogy összejön. Elnézést. Na hajtsuk! 11. megvolt, 12. Jó van, gyerekek! Kis szünet. Aztán folytatom a kihívást. És pihenek, tudom én, pár percet, megeszek még vagy 2-t, és akkor még marad 6 darab, úgyhogy még marad 8 darab, eddig 8 darab van hátra, úgyhogy... Jó van, srácok! Hajtsuk meg, hajtsuk meg! Mennyi ez? Hát, 13. A belseje a legjobb. Nagyon diétás, mert némelyikbe tesznek ilyen uborkát is, amit annól még kiszedtem kiskoromban, de most már tudom azt, hogy az benne a zöldség, és a zöldség ugye az kell. Diétán sok zöldséget kell enni, úgyhogy kiszámoljátok, ez 20 kör alakú kis cikk uborka, úgyhogy ez egész jó. Az egész jó. Egy étkezésnél 20 uborka szert, teljesen jó. 14. Még egy darab, és elérünk a 3/4-ig, azaz 15. sarkburgerünket is megesszük. Itt a 15. Olyan szarom, hogy ezek már ki vannak ülve, el vagyok rajtuk ülve. Ez a nap vicc, úgyhogy lájkoljátok. Gyerekek, azért az első 10 az elég könnyen lement, de most már azért úgy szemben a séfádám. Biztos vagyok benne, hogy ezek után egy életre meg fogom utálni a sajtburgert. Na, hajtsuk tovább. Úgy eszek, mint egy disznó. Utolsó 5. 16. Bassza meg! Ezt megeszem, aztán megint pihenek 10 percet, mindjárt ide hányok. Hat darabnál járunk. Ideje pihenni megint egy kicsit, mert elsírom magam. Jelenleg időnk, kérem szépen, 47 perc. 47 perc alatt 16-ot tettem meg. De úgy érzem, hogy ez utolsó 4, hogyha lemegy, ha nem fog kihányni. Ez még egy fél óra lesz. Eléggé hány ingere van, basszátok meg. Séviget. Baszki. Srácok, chill van. Aztán egy 5-6 perc múlva lesz a következő, csak kicsit várom, hogy leülepedjen. Ez az eddig legkeményebb kajakihívásom. A babos se volt semmi, de ezután se lesz semmi a székletem, ha értitek, mire gondolok. Mondjuk azt tegyük hozzá, hogy ezek a burgerek ezerszer kisebbek, mint mondjuk egy ilyen 7 évvel ezelőtt. Emlékszem még, amikor 15-16 éves koromban elmentem a McDonald'sba, és amikor kértem 3 sajtburgert, akkor azért emlékszem, hogy a mérete az másfélszer ekkora volt. És most már egy buci, az ekkora, ilyen kis buci, hogyha belegondoltok, ilyen kis buciból, hogyha most ezt összeadnánk, ezt a 20 sajtburgert, olyan, mint mondjuk 7 évvel ezelőtt 15 sajtburger, vagy 13 sajtburger, mert a méretüket csökkenti a köcsögök, de az áruk persze marad változatlan, úgyhogy ez számomra meghökkentő, de
hát nem olyan, tehát igazából mondhatni, hogy egy sajtburger 3 harapás, tehát nem vicc, tehát a bolti zsemle nagyobb, mint ezek a zsemlék, úgyhogy ez elég érdekes, ez olyan, mint hogyha, nem tudom, egy bolti zsemle az egyenlő 2 ilyen hamburger zsemlével, úgyhogy spórolnak, ahol lehet. Na, csapassuk! Na mondjuk ez még csak egy 4 perc B volt, de hajtsuk. Utolsó szalvétánk, és spórolni kell vele. Itt az ubi, amiről beszéltem. Ennyi az összzöldség bennük. Utolsó 3-mal van dolgunk, de... Utolsó 3, gyerekek. Utolsó 3. Na! 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Na, melyiket kezdjük? Melyiket szavaztok? Mutassatok rá! Ez. Legyen ő. 17. sajtburgerünk. Nem. 18. sajtburgerünk már. Azt a kurva nyitottam meg, ja. Régebben mindig kidobáltam az uborkát belőle. Most is kivágom a picsába, mert kurvára hány ingerem van tőle, de nem vágom ki, mert akkor valaki azt fogja mondani, hogy nem ettem meg a hús sajtburgert úgy, ahogy volt. Na srácok, még van 2 sajtburger. Kell egy 5-10 perc pihi, aztán esküszöm nektek, hogy nekik esek. És teljesítjük a hússajtburger kihívást. Dögöljek meg, hogy nem teljesítem most már, hogyha eddig eljutottam. 18 sajtburgernél nem állhatok meg, úgyhogy kis pihi, aztán folytatjuk. Pont úgy, mint a babnál, gyerekek. Csak most nem megyek el, mert ha elmegyek, felállok, szerintem itt fogok befosni, úgyhogy maradjunk itt, inkább így helyben. Ehhez kivételesen nem hoztam tejet, és ezt nem tejjel leszem. Úgyhogy kólával, diétás kólával, mint hallottátok, úgyhogy kis pihi, aztán kezdek. Na srácok, csapassuk neki. Igaz, hogy már most úgy érzem magam, mint egy terhes csikóhal, de lényegtelen. Kis ketchup jöhet. Igazából a többi szószból be se ettem, úgyhogy... Hát igazából sajtburgerhez meg más nem is illik, nem értem mi a faszért hoztam ide a mustárt meg a majonézt. Na mindegy. Fél liter kóla, de lehet ezt kevesebben kellett volna innom, mert hát most érzem, hogy dagad belém. Na, hajtsuk meg! Nincs több szalvétánk. Szalvétát nem kell megenni. Mondjuk a szalvétát amúgy sem akarom megenni. Utolsó, 20. Hogy teljesítsük a 20 sajtburger kihívásunkat. Azért megmutatnám, hogy mennyi szószt tettek bele. Mennyi szószt tettek bele ebbe a drága sajtburgerbe. Úgyhogy mi ezt megoldjuk. Be kell kenni szépen a srácot, inni. Meg kell kenni, rá kell baszni, és le kell húzni. Gyerekek, ezt ne próbáljátok ki otthon. Nézzük meg az időt. 1 óra 4 perc. Legyen így. 1 óra 4 perc, 12 másodperc. Hú, bazd meg. Ha ezt nem fogom kihányni, akkor semmit. Őszinte leszek veletek, srácok, eddig kajakihívás után nem hánytam, de ezután valószínűleg fogok. Kurva szaró vagyok. De... kajakihívás elfogadva és teljesítve, amint látjátok. Megvettem a hússajtburgert,
7000, nem tudom, 500 forint körül. A visszajárót ott hagytam, mert volt egy pár kommentelő, aki mondta, milyen smucik vagyok, hogy a visszajárót elveszem, amit amúgy el szokás venni, mert csak étteremben szabadna ugye borravalót hagyni, vagyis illene. Ez egy gyors étterem, nem tudom, ki hagyott gyors étterembe valaha visszajárót, szerintem rajtam kívül senki, de mindegy. Kajakihívás teljesítve, hússajtburger lent van, nem tudom meddig lesz lent, valószínűleg nem sokára kint lesz, mert mindjárt idehányok. Viszont, ha tetszett a videó, és legfőképpen szórakoztató volt, akkor nagyon szépen kérek mindenkit, hogy csapassatok rá egy lájkot, osszátok meg, írjátok meg kommentbe, hogy mit gondoltok, és várom az ötleteket a következő kajakihívásra. Úgyhogy ez a videó. És mondok egy irreális számot. Viszont ez a hússajtburger is szintén irreális szám volt szerintem, de mindegy. 10 000 lájkot, hogyha ez a videó elér, nem tudom hogy. Ne kérdezzétek, fogalmam sincs hogy. Akkor bármilyen kajakihívást, most még egyszer mondom bármilyet, kérhettek. Hogyha 10 pizza, akkor 10 pizza. Hogyha mit tudom én, 200 darab chicken nuggets, akkor 200 darab chicken nuggets. Mindegy. Úgyhogy ezt azért mondom nektek, hogyha ez a videó valahogy elérj a 10 000 lájkot, akkor kérhettek bármilyen kajakihívást. Köszönöm szépen a figyelmet még egyszer, hogyha személyre szabott edzéstervet vagy étkezési tervet szeretnétek, valami hasonlót vastagításkor, akkor látogassatok el az aramtariprofizik.hu weboldalamra, ott van kezdő, középhaladó és haladó program, 6, 12 és 18-es programok is, az áraimat és minden egyéb más információt megtaláltok a weboldalamon. Ne felejtsétek el követni Instagramon, aramtariprofizik a nevem, hogy látossátok posztjaimat, akcióimat edzéstervekre és étkezési tervekre is. Köszönöm szépen a figyelmet még egyszer, Tari Ádám voltam, iratkozzatok fel! Peace!